Magyarországon, vagyis Budapesten, hogy ugyanez érezhető, lehet, hogy egy picit jobban is az embereknek a mentalitásukban, meg a kreativitásukban. De tényleg ez egy tény, hogy sokan kérzik tőlem, hogy vajon miért kötődök annyira Budapesthez, mivel én New Yorkban születtem. Ez igaz, hogy New Yorkban születtem, és ott is éltem 16 éves koromig, de Budapesten, amikor ide költöztünk Budapestre a családdal, itt értek az első élmények, itt lettem először szerelmes, itt estem át a tínédzser kamaszkoron, itt kezdtem el zenélni igazából, itt kezdtem el sikereket elérni a zenében. Szóval én egyszerűen borzasztóan kötődöm a városhoz, és nagyon hálás vagyok a városhoz, ezért is ugye most is írtam egy másik Budapest Girl nevezetű dalt, szóval a saját stílusomban, a saját, ugye az én nyelvemen, vagy hát a másik nyelvemen, ugye mert két nyelvű vagyok, az én kötődésem, én igazából a szerelemhez kötöttem a kötődést, és most ugye az a feladat, ugye egyébként ez teljes mértékben megtiszteltetés, de az a feladat, hogy most egy picit máshogyan fejezem ki magamat Budapest iránt, az egy nagy feladat lesz, egy nagy kihívás, és én elé állok, mert ez egy nagy megtiszteltetés. Akkor ez eddig jól hangzik, ahogy Joós István is mondta, rengeteg dal a szerelemből inspirálódik, akkor neked ez a fajta szerelem már diákkorod vagy gyerekkorodból meg lesz, vagy megvan, de én azt gondolom, hogy itt valamennyi előadó ezt elmondhatja majd. Hamarosan jön egy körkérdés, köszönöm szépen, amelyet